Identikózzunk! Regina vagyok, és a mai napon az Identikó használatát mutatom be. Az Identikó használata mindig egy új ügyfél rögzítésével kezdődik. Az ügyfeleket kétféleképpen vihetjük fel. Egyesével vagy tömegesen. Ha csak egy ügyfelet szeretnénk rögzíteni, válasszuk az új ügyfél egy ügyfél hozzáadása menüpontot. Itt rögzíthetünk adószám nélküli, azaz magánszemély ügyfelet, vagy adószámmal rendelkező ügyfelet, céget vagy egyéni vállalkozót. Céges ügyfeleknél az Identigo automatikusan betölti a nyilvánosan elérhető cégadatokat, így a szükséges adatok jelentős része már előre kitöltve jelenik meg. Magánszemély vásárló esetén az adatokat kézzel kell megadni. Az ügyfél létrehozásakor azt is meg kell adnunk, hogy ügyleti megbízásról vagy üzleti kapcsolatról van-e szó. Az üzleti megbízás az alkalmi vásárlásokat jelenti, míg az üzleti kapcsolat a hosszabb távú szerződéses ügyfelek kezelésére szolgál. Az ügyfelet egyből szolgáltatóhoz vagy cégcsoporthoz rendelhetjük, de erről később is lesz szó. Ha egyszerre több ügyfelet szeretnénk importálni, válasszuk a tömeges feltöltés lehetőségét. Adószámos ügyfelek esetén elegendő az adószámuk listáját bemásolni. Már az import során beállíthatjuk például a kockázati besorolást vagy a TTN ellenőrzés eredményét, ezeket nem kell egyesével kézzel megadni. Magánszemélyek tömeges feltöltése Excel sablonnal történik. A rendszer sablonfájlt és részletes kitöltési útmutatót is biztosít. Erre azért van szükség, mert néhány mező, például az állampolgárság, csak meghatározott formátumban tölthető ki. Az import során itt is meg kell határozni, hogy az ügyfelek ügyleti megbízás vagy üzleti kapcsolattípusba tartoznak. Az első import előtt érdemes átnézni ezt az útmutatót is. Így a feltöltés néhány perc alatt hibamentesen elvégezhető. Amint az ügyfél bekerül a rendszerbe, az Identigo automatikusan lefuttatja az első kötelező ellenőrzéseket. Elvégzi az ENSZ, EU és kiemelt közszereplői szűrést, majd megvizsgálja azokat a magas kockázati tényezőket is, amelyek automatikus magas kockázati besorolást eredményeznek. Például egy magas kockázatú állampolgárság esetén. Így az ügyfél már a rögzítés pillanatában átesik a PMT által előírt első ellenőrzéseken. Miután létrehoztuk az ügyfelet, az adatlapján rögzíthetjük a vásárlást az új ügylet gombbal. Új ügylet hozzáadásakor az Identigo valós időben ismét lefuttatja a szankciós és PEP szűrést, valamint a magas kockázati tényezőket. A szűrésről időbélyeggel ellátott PDF igazolást készít és ment el az adott tranzakcióhoz. Ki kell választanunk az ügylet típusát, például nemesfém vagy árukereskedés, majd meg kell adni a vásárlás időpontját, összegét, a fizetés módján, valamint egy szabad szöveges megjegyzést is. Egy ügyfélhez korlátlan ügylet rögzíthető, így minden vásárlás egy helyen követhető vissza az ügyfél adatlapján. Az Identigo a rögzített adatok alapján néhány kattintással elkészíti a PMT által előírt ügyfélátvilágítási dokumentumokat. Az ügylet típusa és értéke alapján kiválaszthatjuk, hogy mely dokumentumokat szeretnénk generálni, például az azonosítási adatlapot, a tényleges tulajdonosi nyilatkozatot, a kiemelt közszereplői nyilatkozatot, vagy a kockázatértékelési adatlapot. Ha valamelyik dokumentumhoz még hiányzik adat, a rendszer egy egyszerű lapon bekéri azt, majd elkészíti a kitöltött dokumentációt. Az elkészült dokumentációt PDF és Word formátumban, magyar vagy angol nyelven tölthetjük le. Minden ügylethez akár 10 kapcsolódó dokumentum is csatolható, például adásvételi szerződés, számla, átvilágítási dokumentáció vagy személyes okmányok. Az ügyletek fülön listázva találjuk az adott ügyfél vásárlásait. A szűrő alapértelmezetten az elmúlt 365 nap ügyleteit mutatja, de ez a lista tetszőlegesen szűrhető dátum, intervallum, fizetési mód vagy az értékesítés típusa alapján. Az itt található adatok exportálhatók, innen indulva egy adott ügyfél vásárlásait kérhetjük le, míg az ügyféllista oldalon a teljes ügyfélállomány összes vásárlását. Lássuk az adatlap további részeit. Az ügyféladatok fülön minden fontos információ egy helyen érhető el. Bal oldalt találjuk az ügyfél személyes adatait, jobb oldalt pedig az aktuális kockázati besorolást és annak indoklását. Itt jelezzük azt is, ha valamilyen magas kockázati tényező áll fenn, vagy az ügyfél szerepel valamelyik szankciós vagy a kiemelt közszereplői listán. Gyakori magyar neveknél előfordulhat téves találat. Az Identigo a nevet és a születési dátumot is összeveti a listán szereplő adatokkal, de ha a PEP listában nem szerepel születési dátum, akkor a rendszer csak a név alapján talál egyezést, ami fals találathoz is vezethet. Ha nem valódi egyezésről van szó, az ellenőriztem nem igazi találat gombra kattintva a találat törölhető.
A változás történet fülön kereshetjük vissza, hogy mikor, milyen adatváltozást rögzítettünk az adott ügyfélnél, például új igazolvány vagy megváltozott név. A dokumentumok fülön feltölthetők az ügyfélhez kapcsolódó állandó iratok, például okmányok, vagyonnyilatkozat, stb. Az Identigóban több szolgáltató cég ügyfele is kezelhetők egyetlen fiókból. Ez hasznos például akkor, ha több üzletet vagy több vállalkozást működtetünk. Az ügyfelek egyéni szempontok alapján úgynevezett cégcsoportokba is rendezhetők. A cégcsoportok teljesen szabadon használhatók, például üzletenként, telephelyenként, értékesítőként, vagy bármilyen belső szempont szerint. Egy ügyfél egyszerre több csoportba is tartozhat. Az ügyféllista oldalon valamennyi ügyfél és a hozzájuk tartozó feladat egy helyen látható. Külön-külön jelenítjük meg az üzleti megbízásokat, azaz a vásárlásokat, illetve az üzleti kapcsolatokat, azaz a hosszú távú szerződéses kapcsolatokat. A rendszer jelzi például a hiányzó adatokat, vagy a magas kockázatú ügyfeleket. A szűrők segítségével néhány kattintással megjeleníthetők például a magas kockázatú ügyfelek, a hiányos adatlapok, vagy az adott időszakban vásárló ügyfelek. Tömeges műveletekkel egyszerre több ügyfeladata is módosíthatók. PMT ellenőrzések során különösen hasznos az export funkció. Az export tartalmazza az ellenőrzések során kért adatokat, valamint a szakciós és PEP szűrés eredményeit is. Az ügyleti megbízások külön-külön találhatók a táblázatban, így az éves riportok egyszerűen elkészíthetők. Lekérdezhetők például egy ügyfél teljes vásárlási előzménye, vagy egy adott időszak összes rögzített ügyfele. Az Identigo ügyletek esetén automatikusan számolja az aktív ügyfelek számát. Aktív ügyfélnek az számít, akinél az elmúlt 365 napban legalább egy ügyleti megbízás, vagyis vásárlás került rögzítésre. Ez a statisztika folyamatosan frissül, így mindig napra készen látható, hány aktív ügyfél tartozik a nyilvántartásba. Az Identigóban néhány kattintással elkészíthetők a PMT-hez kapcsolódó nyomtatványok, például a TT-ját vagy a NAV PMT25. A profil menüpontban kezelhetők a fiók beállításai, az értesítések, valamint a kétfaktoros azonosítás is, amely további védelmet biztosít a rendszerben tárolt érzékeny adatok számára. Szintén a profil menüpontban található az ajánlói kód, amellyel ha valaki regisztrál, mint ajánló, mind az ajánlott fél plusz 3 hónapot kap az éves előfizetéséhez. Ez azt jelenti, hogy akár már évi 4 ajánlással teljesen egyenessé tehető az Identigo az ön számára. Remélem, a videó segítségül szolgált. Viszontlátásra!